Múltkor arról beszéltünk, hogy a mozgás legyen része a mindennapoknak, sőt minden perceknek, tehát ne csak mozogjunk simán, hanem váljon a szokásaink részévé, hogy mozgunk. Ne legyen egy edzőtermi, meg egy ülő életmódunk, és ne váltogassunk közte. Ha mozogni akarsz, és a mindennapjaid részeseivé szeretnéd tenni, nem árt tudni, hogy ezt milyen célból teszed. Lehet a célod az, hogy jobban nézzél ki. Lehet, hogy a szív- és érrendszeri problémákat szeretnéd megelőzni. Lehet, hogy egyszerűen a közérzeten akarsz javítani, vagy van egy konkrét célod, amit el szeretnél érni a mozgás kapcsán, elindulni valamilyen versenyen, vagy jobban síelni, mint ahogy én ezért igyekszem tenni a testem érdekében. Jó lenne megfogalmazni egy olyan általános célt, ami mindenkinek hasznos lehet, független attól, hogy egyáltalán nem mozog, és most szeretné elkezdeni, vagy valamilyen értelemben benne van már a sportban és a mozgásban. Ha ilyet keresek, akkor leginkább a mozgékonyság lenne az. A mozgékonyság az emberi test funkcionális oldala. Képes vagy-e mozdulatokat elvégezni? Mekkora és milyen mozdulatokra vagy képes? Ha valaki nem mozog és nem sportol, ülő életmódot folytat, akkor a számára az általános mozgás az a járás, ülés, felállás, lépcső, lefekvés, felállás, és itt bezárul. Néhányan még fölülnek a kerékpárra is, vagy elmennek kocogni egyet. Miért lenne szükségük olyan mozdulatokra és olyan mozgásterjedelemre, ami egy tornásznak szükséges? Azért, mert az emberi test képes ilyen mozdulatok végrehajtására. És ha nem használjuk ki viszonylag nagy terjedelemmel azokat a mozgásokat, amikre képesek leszünk, ezek elkezdenek beszűkülni. Kíváncsi vagyok arra, hogyha itt férfi kollégák nézik ezt a videót, képesek-e a cipő vagy zokni teszt végrehajtására. A cipő vagy zokni teszt tökéletesen megmutatja azt, hogy a mozgékonyságod elkezdette beszűkülni, és ha elkezdett beszűkülni, van egy rossz hírem, tovább fog szűkülni. És az a férfi, aki 30 éves kora körül nem képes végrehajtani pozitívan a cipőtesztet, az 50 éves kora körül problémákkal fog küzdeni a lépcsőjárásban, 60 éves körül a vízszintesen való járásban már nem fogja tudni emelni rendesen a lábát, elkezdi húzni a lábát, vagy megemeli a csípőjét és úgy emeli, ebből már derék problémák lesznek, térd, izületi kopások lesznek, stb. A mozgékonyságunkat azért kell fejleszteni, hogy legalább szinten tudjuk tartani az emberi test, a saját testünk funkcióit, mozgásos funkcióit, és amikor ezt a célt elértük, sokkal könnyebb lesz tovább lépni, és egyéb mozgásokat végezni. Akinek a mozgékonyságában probléma van, annak nem javasolt, hogy elmenjen futni. Akinek a mozgékonyságban probléma van, nem javasolt, hogy edzőteremben nekiálljon a testét fejleszteni, tehát magyarul izomtömeget, erőt, alakformáló tréninget végezni. Ha valamivel el kell kezdeni a mozgást, akkor az az, hogy felmérjük, hogy hol lehetnek mozgékonysági problémák, és ezeket a problémákat megpróbáljuk feloldani. Melyik izom az, amelyik egy picit beszűkült mozgástérre rendelkezik, megrövidült, azokat nyújtani kell, hol vannak izom aránytalanságok, melyik izomcsoportjaink gyengébbek, azokat ésszel és finoman el kell kezdeni fejleszteni. Általában az izmok stabilizáló, az izületek védelmért felelő izmok azok leépültebbek, tehát azokra nagyobb hangsúlyt kell fektetni. És amikor úgy általánosságban a mozgékonyságunkat rendbe tettük, akkor érdemes tovább lépni. Ami a jó hír, hogy sokkal hamarabb fog az ember jelentősebb életminőség javulást megélni, ha a mozgékonyságával foglalkozik, mintha nekiállna futni, vagy nekiállna erőt fejleszteni a mozgékonyság megoldása és javítása nélkül. A mozgékonysággal való foglalkozás az azt jelenti, hogy legalább egy szinten tartás megtörténik, és akármilyen hihetetlen, az emberi test teljesítménye gyerekkortól vagy fiatalkortól öregkoráig nem romlik lényegesen, azért romlik lényegesen, mert leállunk. Mert a tevékenységünk és az aktivitásunk csökken, és a testünk ezt a változást leköveti. Aki képes arra, hogy 50, 60, 70, 80 évesen is föntartsa az aktivitását, annak nem fog bekövetkezni ez a fajta mozgásos beszűkülés és lelassulás, és aki pedig tudja venni magának az erőt, hogy 50-60 évesen nekiálljon, ha már ez megtörtént, az tud rajta javítani, és vissza tudja fordítani ezt a folyamatot. Következő alkalommal nézzük meg azt, hogy milyen konkrét lépéseket tudunk tenni a mozgékonyságunk növelése érdekében. A viszontlátásra!